Na hát hoztam nektek még egy videót a lánybúcsúmról, annyira jól sikerült az egész hét, gondoltam levidózom nektek ezt a napot is. Már reggel 8-kor annyira meleg volt, hogy Eli így le is vette a felső pólóját. Annyira oda voltak érte az olaszok, végig puszilgatták, simogatták, pacsit kértek tőle, szerintem ő volt a legnagyobb sztár a hét folyamán. Sajnos Nápoly nem arról híres, hogy olyan túl sok tengerpartja lenne, de ezen a napon mindenképp el akartunk menni a tengerhez, úgyhogy kiválasztottunk egy viszonylag közeli partot, és elbuszoztunk oda. Előtte gyorsan megálltunk reggelizni egy igazi olasz helyen, szerintem a képkockák átadják, hogy mennyire finom volt minden. Végül Elivel együtt 10 mentünk egyébként, és utólag visszanézve teljesen meglepő, hogy ennyire jól sikerült az egész hét. Sok lány egy helyen, ráadásul úgy, hogy mindenki picit ilyen dominánsabb, könnyen össze tud veszni, és ne tudjátok meg, hogy hányszor volt már itthon mindenféle cicaharc, meg hasonló viták, de ezen a héten mindenki szerintem picit így meghúzta magát, és könnyebben alkalmazkodtunk a másikhoz, úgyhogy meglepően nagyon jól sikerült. Én bármikor meglátom a tengert, egy olyan boldogságérzés önt el. Konkrétan első dolgom mindig beugrani, és ahogy úszok a vízben, nem tudom. Azt érzem, hogy én vagyok a legboldogabb ember a földön. Eli pedig akkora hős volt végig, felvette a kis szandáját, és jött velünk ugyanúgy, mint ahogy egy felnőtt ember, pedig csak 2 éves. Most gondolok itt a sziklákra, vagy hasonló ilyen izgalmasabb helyekre. Délután bejöttünk egy kávézóba, illetve megebédeltünk, és képzeljétek el, ott hagytuk Eli bicikliét az egyik étteremben. Konkrétan a pincér srác ráült, és úgy hozta utánunk, miközben ordibálta olaszul azt, hogy álljunk meg. A legjobban egyébként azt tetszett, hogy milyen kedvesek voltak kint az emberek, és mennyire lazák. Ha még nem voltál Olaszországban, akkor mindenképp el kell menni neked is.